nehogy kidurrancs, vagy kiejtsed a szemedet, aztán így elpotyog a szemed. Az mekkora poén. Rágd meg gyorsan, lenyúlod egybe. Te mit csinálsz? Szöszölsz a szemeddel? Nem akar kijönni. A másikat közben bontsad, ahogy rágod. Hölgyem, mondj egy számot. Öt. Kérdezed, vagy mondod? Öt. Szerinted? Ez nem szám. Ha, hét. Na most hat vagy hét? Van egy ötösünk, meg egy hetesünk. Kiszámolom. Egy. Kettő. Három. Az lesz a durva, mind a ketten eltalálták. Négy. Öt már nem. Hat. Hét. Ejj, ez nyolc lett. Extra hosszú fülekkel a nyúl elsárgult irigységével. Olé! Meg a nagy taps természetesen. Akkor figyelem, figyelem. Már készül is a lózacin világ. Várjál, a sapkát leveszem, és egy nagy taps kíséretébe. Egy zsiráf. És akkor a másik úri embernek nyomunk egy virágot. Zsiráfot? Jó, akkor csinálok neki egy zsiráfot, figyelj. Egy zsiráfot az úriembernek. Ötödik. Akkor leszámoljuk. Azt mondja, hogy egy. Kettő. Három. Négy. Öt. Hat. Senki nem mondott hatot, ugye? Becsípődött valami? Elkészült a zsiráf a hölgynek. Neked mi legyen? Nyuszi. Adsz egy puszi? Nyuszi. Köszi. Szóval akkor maradtunk egy 9-nél, meg egy 7-nél. 4. Azt mondja, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7-et mondtál? 4-et mondtál. 7-es. 4-et mondjuk. Figyelem, figyelem! Az első részben megkezd a szíved. És mentünk tovább, még van egy egész, vagy nem egy egész, hanem fél csomag beállt állni mögé. Gyere, mögé megy a valat tovább.